arra reagálnék is, hogy Gyöngyösi Márton félreérthetően fogalmazott, de azóta elnézést kért. Nem is egyszer kért elnézést, hanem kétszer azoktól, akiket esetlegesen megbántott szavaival. Tehát mi megtettük, mi elnézést kértünk. Önök viszont, mint szocialista képviselők és a többiek média hisztériával válaszoltak erre, ahogy ezt szokták, mivel máshoz nem is értenek. Nem tudjuk, hogy a szocialisták, mint a gyűlölet pártjának jelen lévő képviselők, honnan veszik egyáltalán a bátorságot ahhoz, hogy populista és demagóg módon felemeljék a szavaikat. Kérdem én, önök mikor fognak elnézést kérni 1956-ért, a sortüzekért, az AVH-s terrorért, a kitelepítettekért, a biszkobillákért, az általuk képviselt eszme sok millió áldozataiért? Önök saját maguk a szocialista párt alakuló ülésén kimondták, hogy a magyar szocialista munkáspárt jogutódjának és szellemi örököseinek képzelik magukat. Egy olyan pártról beszélünk, amelyik az AVO és az AVH szellemiségéből épült fel Magyarországon, akik tömegével börtönözték be, kínozták meg és végezték ki a magyar hazafiakat. És most így folytatom. Mikor kérnek bocsánatot Budapest lakosaitól az elmúlt 20 évért, a 4-es metróért, a város csődjért, a BKV tönkretételéért, Hagyó Miklósért, Ikvai Szabóért, Atkárért, az eltűnt 100 milliárdokért, mert azok el is tűntek. Horváth Csaba álságos és hazug módon beszél emberbaráti szeretetről, elfogadásról. Talán elfelejtette, hogy éppen ők voltok azok, akik itt nem messze, 6 évvel ezelőtt emberek szemeit lövették ki 2006. október 23-án. Mi továbbra is kijelentjük, hogy ezen túl és minden olyan megnyilvánulás ellen fel fogunk lépni, amely hazánk, Budapest és a magyar emberek ellen irányul. Mi magyarok vagyunk, és a magyar érdekeket kívánjuk támogatni. Önök szerint antiszemitizmus az, hogy felemeljük szavunkat Simon Peres egykori izraeli miniszterelnök kijelentése ellen, miszerint Izrael felvásárolja Magyarországot. Szerintünk épp, hogy hazafi cselekedet, és mindenkinek így kéne viselkednie, mert aki nem így gondolkozik, az hazaáruló. Önök szerint antiszemitizmus az, hogy kifogásoljuk az izraeli kémrepülőgépek magyar légtérben lévő parádézását? Szerintünk ez nemzetbiztonsági kockázat, és ki kell vizsgálni. Önök szerint viszont nem antiszemitizmus, és nem is kifogásolható az, hogy az önök bukott miniszterelnöke zsidó emberektől elrobolt villában tengeti minden napjait a Rózsadombon. Önök szerint rasszizmus az, hogy a Jobbik Magyarországért mozgalom a cigány-magyar együttműködés kérdéseit festegeti, mi pedig azt mondjuk, hogy önöknek megvolt a lehetősége ezzel foglalkozni, de nem tettek érte semmit. Éppen az önök politikája a gyűlöletkeltő és kirekesztő éppenséggel. Önök az, akik a nemzeti oldalt kívánják megbélyegezni. Magyarország nem a sárga csillagok országa, ahogyan attól önök nagyon-nagyon rettegnek, vagy rettegni szeretnének, hanem éppenséggel, és ezt megint önöknek köszönhető, jelenleg a sárga csekkek országa, amitől viszont a magyar emberek nagyon rettegnek. Egyetértünk önökkel abban, hogy valóban van egy olyan politikai erő, amelyiknek nincs létjogosultsága a mai közéletben való részvételre, és ezért semmi keresnivalója nincs ott. Ezek a politikai erők, mindazok a politikai erők, akik az MSZMP jogutódjának vallják magukat. Mi valóban elítéljük a diktatúrák kegyetlenkedését, hiszen mi 56 szabadságharcosainak szellemi örökösei vagyunk, akikkel szemben kegyetlenkedéseket és megtorolásokat azok követték el egy olyan diktatúra égésze alatt, amelyiknek éppen önök, kedves MSZP-s képviselők, a szellemi örökösei. Éppen ezért benyújtottunk egy módosító javaslatot, amely minden diktatúrát egységesen elítél, kimondja, hogy áldozat és áldozat, gyilkos és gyilkos között nem lehet különbséget tenni. Köszönöm szépen!